Üdvözöllek, gyermekem, mi hozott ma a gyóntató fülkébe? Bocsáss meg nekem, edző, vétkeztem. Folytasd, gyermekem, mi a bűnöd? Azt hazudtam, hogy letoltam 100 fekvőtámaszt a vod alatt, de alig bírtam megcsinálni 10. A túlzás bűne gyakori bűn valóban. Mondd, miért érezted szükségét, hogy felnagyítsd a számaidat? Azt hiszem, le akartam nyűgözni a többieket, nem akartam gyengének tűnni. Értem. De ne feledd, itt a boxunkban a becsületesség ugyanolyan fontos, mint az erő és az állóképesség. Hogyan fejlődhetünk, ha nem ismerjük el, hol tartunk valójában? Igazad van, csak elragadtattam magam a pillanatban. Rendben van, gyermekem, mindannyian hibázunk, de a vezeklésed gyanánt szeretném, ha megcsinálnál 50 burpee-t és 30 guggolást. 50-et? Edző, az nagyon... 100-at szeretnél, fiam? Nem, köszönöm, jó lesz az 50. És legközelebb légy őszinte, ez az egyetlen módja a valódi fejlődésnek. Köszönöm, edző, így lesz. Menj és ne vétkezz többet, mert olyat